Olvasd el az üzenetváltást két osztálytárs között. Mit gondolsz, mi okozhatta a félreértést a beszédpartnerek között? Láthattad, és bizonyára személyesen is tapasztaltad már, hogy az írott szöveg, üzenet olykor félreérthető, hiszen nem halljuk a társunk hangszínét, hanglejtését, hangsúlyozását. Nézzük, mi az, amit már tudunk a hangsúlyozásról és a mondat jelentéséről. Folytasd a megadott mondatokat az első mintájára. Felhívta Andris Marcsit, pedig mi már fogadtunk rá, hogy nem fogja. Marcsit Andris hívta fel. Andris Marcsit hívta fel. Lehetséges megoldások a következők. Marcsit Andris hívta fel, nem pedig Péter. Andris Marcsit hívta fel, nem pedig Izabellát. Gratulálok a munkádhoz. Felelevenítettük, hogy az azonos szavakból álló, ám különböző szórendű mondatok más-más információt közöltek, emeltek ki. A mondatok hangsúlyozása is eltérő volt, hiszen mindig a legfontosabb információt ejtjük nyomatékkal. Ezt jelöltük a mondatokban a plusszal. Kérlek, olvasd el többször a kérdést, és döntsd el, melyik válasz lehetőség illik hozzá. A helyes válasz a C opció. Nézzük miért. Ha a Sanyi szót ejtjük nyomatékkal, Sanyi írta a matekházit szünetben, akkor a mondat jelentése a következő. Sanyi volt az, aki írta a házit a szünetben, vagy valaki más? Míg ha az írta szót nyomatékosítjuk, Sanyi írta a matekházit szünetben, akkor a mondat jelentése a következő. Sanyi a házírásával foglalkozott szünetben, vagy valami mást tett. Megfigyelhetted tehát, hogy néha az azonos szórendű mondatok is rendelkezhetnek eltérő jelentéssel a kiejtéstől függően. Gyakoroljunk! Illeszd a fehér kártyán lévő mondatokat a jelentéseikhez. Péter Budapesten tanul, azt jelenti, hogy Budapesten végzi a tanulmányait, nem pedig valahol máshol. Péter Budapesten tanul, azt jelenti, hogy tanul Péter Budapesten, nem pedig mással foglalkozik. Illeszd a két mondat egyikét a következő beszédhelyzetbe. Képzeld, találkoztam Péterrel Szegeden. Úgy értettem, ott tanul. Tudtad? Tudtommal. Nem Szegeden. A helyes megoldás, tudtommal Péter Budapesten tanul, nem Szegeden. Kérlek, készíts jegyzetet az elhangzottakról. Köszönöm, hogy velem tartottál.